Ilyen volt eddig, és várhatóan mindenhol ilyen lesz az út a kalocsai temetőben. Megkezdődött ugyanis a már nagyon rossz állapotba került régi betonút cseréje, melyet a közmunkaprogram keretei közt végeznek el. Az idei év kora nyarán, illetve késő tavaszán kezdtünk hozzá ezekhez a munkálatokhoz. A köztemető területén található ravatalozó mellett láttunk hozzá burkolatfelújítási munkálatokhoz első lépésben. Itt a ravatalozó előtti területen már ugye korábban kiépült térkőburkolattal találkozhatunk, és ennek a meglévő térburkolatnak a szélesítését végeztük el a Béke utca irányába. A felújítási munkák során a régi rossz minőségű betont szintén a közfoglalkoztatási program keretei közt gyártott 10x20 cm nagyságú térburkoló elemekre cserélik fokozatosan. A ravatalozó háta mögött egy új sétányt is kialakítanak, majd ezen a nyomvonalon haladva cserélésre kerül az egész temető úthálózata. Szépen szakaszosan bontjuk fel a meglévő töredezett, repedezett betonburkolatot, és a helyére, mint ahogy említettem, ezt a 10x20 cm-es térburkolatot fogjuk beépíteni. Ez várhatóan azért több évig fog feladatot adni a közfoglalkoztatási programban dolgozóknak. Az idei évben folytatjuk ezeket a munkákat, ameddig az időjárás lehetővé teszi, és a jövő év kezdetén, valamikor a tavasz kezdetén fogjuk ezeket tovább folytatni, és én bízom benne, hogy azért az évek múlásával azért elérünk egy olyan állapotig, hogy szépen körbeérünk a temető területén. A megújuló utak továbbra is alkalmasak lesznek arra, hogy autóforgalmat is bonyolítsanak, és sem a hozzátartozó kocsival való behajtása, sem pedig a temető dolgozói számára nem jelenthet ez problémát. A város üzemeltetési és fejlesztési osztály vezetője kiemelte, a temető útfelújítása a közelgő halottak napi ünnepben sem okozhat fennakadást vagy kellemetlenséget. Minden szentek alkalmával azért törekedni fogunk arra, hogy semmilyen jellegű fennakadás ne legyen ott a helyszínen. Az akadálymentes közlekedés feltételeit biztosítani fogjuk, törekedni fogunk arra, hogy senkinek ne okozzunk problémát itt majd az ünnepek alatt.